Én azt mondom, ahogy a sárból el lehet jutni egy szintre, de én azt megugortam magamhoz képest. De nekem, mivel hogy a sport iránti alázatom, meg szeretetem erősebb volt, én azt az ágat vittem el. Nekem például mindig a sport volt nekem az életemben, ami meghatározott. Alsó tagozatosan fociztam a fiúkkal, utána kézilabdáztam, és később, amikor gimnáziumba jártam Újpestre, akkor volt egy osztálytársam, aki ilyen hobbi szinten boxolt, és mondtam, hogy vigyem már le, hogy hadd nézzem meg, milyen egy boxterem, mert az Erdei Zsoltot, a Kokót, a Csontorő Nagy Jánost láttam a tévében, és mondtam, hú, hát én ezt meg akarom csinálni, én is meg tudom csinálni, biztosan sikerül. És lementünk együtt, és 2 hétig együtt jártunk, és hát minden volt, az csak box, nem amit mi ott alakítottunk egymással. Szegény családból származom. Hát ha mondhatnám, hogy az anyu kifejezte, hogy az apu egyszer centrumos szatyorra ment, vagy költözött hozzá, és nem volt semmiük, egy szobakonyhás újpesti lakásba éltek, ahol ilyen kinti WC volt, szóval hogy tényleg, hogy nagyon lentről küzdött föl a családom. Anyukám részéről a nagymamámnak volt földje, ahol kardvirágot termelt, és ők jártak piacozni. És mi minden nyáron mentünk le kapálni, locsolni, gyomlálni, meg jártunk piacozni, és ebben segítettük így a nagyit, meg a szüleink, édesanyámékat, meg hát minket is, mert így a mama tudott nekünk egy kis pénzt adni mindig a munkánkért. 3-an voltunk lányok, egymást nevelgettük. Amikor született az öcsim, akkor voltam 11 éves, és mi pesztráltuk az öcsémet, töltük a babakocsit, meg egymást kisegítettük, meg mint egy nagy család úgy éltünk, hogy egymást neveltük, és én második vagyok. Van egy nővérem, egy húgom, és van egy öcsém, hogy nekem mindenből van egy. Édesanyám konyhán dolgozott, és úgy volt kajánk, hogy az anyu hazahozta a kaját, és akkor így tudott minket etetni, ellátni. Roma származású vagyok, édesapám roma származású, édesanyám nem roma származású, és mondhatnám így, hogy magyar nevelést kaptam, mert 7 éves koromban elváltak a szülők, és kicsit megszakadt az édesapámmal így a kapcsolat. Mondod, hogy nem nevelkedtél romaként, identitásodnak elejénben nem volt ez szerepe. Mikor kaptál rá a romaság ízére, mint egy bablevesre? Hát én először az Erzsébet suliba találkoztam lovári cigányokkal, vagy a oláh cigányokkal, és volt egy ilyen csoportunk, ahol felolvastak cigányfiúk, cigányköltőknek a műveit. És én ezt nem értettem. És megéreztem azt az ízt, amit ők képviselnek. És elkezdett ez érdekelni engem, és volt egy másik roma származású kollégám, aki éneket, táncot tanított nekik, és csináltunk egy ilyen roma klubot. És akkor ilyen problémákat megbeszéltünk, meg magáról a romaságról is beszélgettünk, ilyen romológiát tartottunk. Nekem szakmunkás végzettségem van, kereskedelmi eladó, mert anyukám azt mondta, hogy legyél lányom hentes, mert ott van pénz és van hús, hogy akkor, hogy nekem megalapozza úgy a jövőmet, hogy ne éhezzek, meg hogy arra gondolt, hogy nekem majd jó legyen. Ebből a kereskedelmi tanulmányaimból elmentem egy büfébe utána dolgozni, és az édesanyám révén, ő konyhán dolgozott, és én a vállalati büfét akkor megkaptam, és én vezettem a büfét, én csináltam ott mindent. És akkor végzettséged szerint akkor kereskedelmi eladó lettél? Igen. És akkor 18 éves korod után... Még nem volt érettségim, mert
mindig mondták, hogy menjek érettségizzek le. Az osztálynak talán a harmadik legjobb tanulója voltam, és ott volt egy osztálytársam, aki azt mondta, hogy Melinda, hogy látja rajtam, hogy én egy ilyen segítő, akaró ember vagyok, és mondta, hogy a szociális munká szerinte, hogy az közel áll hozzám, hogy próbálja meg a Vezli János Lelkészképző Főiskolán ezt a szakot, és így kerültem a Vezlire, és 5-össel diplomáztam le. Én nagyon boldog voltam, hogy én voltam az első a családban, aki lediplomázott. Itt a Gilda Maxban ökölvívó edzéseket tartok, és egy budapesti gyermekvédelmi intézetben nevelőként dolgozom. Hogy jöttek a helyezések, a nevezések, hogy lépkedtél fölfelé a sportban? Hát amikor én elkezdtem boxolni, akkor következő évben már magyar bajnokságon boxoltam, mert ott bronzérmes lettem. Egy év után, vagy mennyi idő? Igen. Többszörös Budapest bajnok lettem, bizalomkupát megnyertem, akkor Pécsen a boszorkánykupát, ott volt, hogy első is voltam, meg azt hiszem harmadik. Magyar bajnokságon többszörös ezüst, meg bronzérmes, hogy sajnos nem sikerült fölállni ugye a dobogó tetejére. És melyikre vagy a legbüszkébb a helyezéseid közül? 2005-ben kikerültem a világbajnokságra, és ott nem lettem helyezett, de a második legpontgazdagabb mérkőzést boxoltam egy indiai lánnyal. És az nekem az, hogy kijutottam a világbajnokságra 29-30 évesen, szóval hogy ez 30 éves voltam, igen. Szóval hogy ez nekem egy csúcs volt, nagyon jó érzés volt, meg jó érzés fölvenni a magyar válogatottnak a mezét. Gyerekeid mit szólnak ahhoz, hogy te boxolsz, hogy az anya boxol? Hát ők ebben nőttek föl, mert igen, én amikor megszülettek a gyerekek, 2004 volt, amikor én elkezdtem boxolni, akkor a fiam az 6 éves volt, 6-7 éves volt, a lányom meg 3. És ők lennőttek föl az Újpestbe, a boxterembe, és 2014-ben együtt boxoltam abban az évben a fiammal, hogy nekem az volt az utolsó évem. Tehát akkor fiad is boxoló lett? Igen, és a Zsani meg utána kezdett el boxolni, ahogy én ide bekerültem a Gilda Maxba. És ott van a nyitott oldalra, tehát lássuk, hogy van bajok, bajok. Ugye beszéltünk már több lábadról, ugye anya vagy, hivatásod tekintve, anya vagy, feleség vagy, boxbajnok vagy, boxoló bajnok vagy, szociális munkás vagy, és akkor mesélj már erről a lábadról, a szociális munkásságról. Hát én egy gyermekvédelmi intézetben vagyok nevelő, és délelőtt ilyen foglalkozásokat tartok a fiatal fiúk számára, és ezt próbálom nekik mindig mondani, hogy értékes emberek vagyunk, és te is értékes ember vagy. És hogy pozitívan lássa az életét, és hogy segítsem őket, hogy nekem ez nagyon fontos. Nagyon sok olyan órát tartunk, ami nem csak szóval az identitásával kapcsolatosan. Én nagyon sok olyan órát tartok nekik, ami a romológiával, a roma kultúrával kapcsolatos, hogy az értékeket, hogy mindig a Bállaki tanár úr mondta, hogy nem rosszul nevel egy cigány család, hanem máshogy. De nekik ezt érezni kell, hogy mi a társadalmi elvárás, mi az elvárásunk, nekünk is ugyanaz, mint a társadalmi elvárás, és hogy ők hol tartanak ebben. És én nagyon sokszor szembesítem őket, és elmagyarázom ezeket, hogyha például a Maslow-féle piramist föl szoktam nekik építeni. A SWOT analízist, ezt meg szoktam velük csinálni, és hogy hol állsz, hol tartasz, melyik az a szint, és hova kell eljutnod. Ugye az embernek sajnos van így, hogy
a hátrányos helyzetből, meg a romaságból, hogy egy pecsétet, egy jelet visel magán. Most én leraktam a versenyzést, edzéseket tartok, de már nem versenyzek, és próbálom az elméleti részeket kibontani és megérteni dolgokat. És például járok most egy egyetemre, a Semmelweis Egyetem szocmunka szakára, vagy mesterképzésre, hogy kapjak egy más ízt a szociális munkából is. Új lehetőségeket, új módszereket. Eltelik 5-10 év, 20 év, hogy látod magad? Hát akkor szerintem már lesznek unokáim, és én szerintem ugyanilyen leszek. És lehet, hogy itt leszek a Gilda Maxban, nem tudom, de mondjuk vágyaim között van, hogy így utazgatni, az jó lenne, csak kellene hozzá egy kis kedv még, de én így szeretném a világot megismerni, és új dolgokat. Például mondom, hogy így az utazás nekem most bennem van.